Csak ne legyen halk, inkább legyen hangos, mint halk. Ez az új map, ugye? A Theater, a mozi. Nagyon komoly map lett, hogyha valaki még nem látta, nagyon jó lett. Ahogy mondod, doktor. Ez az új skinje, igaz? Mert nem ez az alapskinje. Milyen kis homályos a kép. Jesus Christ. Wow, az is egy skin volt? Vagy az volt a skin? Ez a skin akkor. Jó, a haj az amúgy elég racsi szerintem. Remélem az új killer skint is látjuk. Egy óra múlva jön az update, A másik Mikéla volt? Aha, de mennyi skin jön, mert ez megint egy másik haj volt. Már más színbe volt a haj. The fuck? Ez viszont vad skin. Ez viszont vad skin lesz. Aha, ez tetszik. Jobban látszik az arca is, amúgy nem lóg bele a haj annyira. Szegény bankkártyám? Én is amúgy spórolni akarok, de lehet, hogy nem fog menni. Ez az öreg ember skin, igen, ez is nagyon tetszik nekem. Az új killerre jön egy ilyen öreg ember skin. Egy ilyen metszéollóval, ezt ugye láttuk. Egész érdekes kis izét röttyentettek ide. Holy moly, that trailer is good. Yeah, oh my God. GG. Wowzers. Hey everybody, we're live. Hello Twitch, hello YouTube, and for the first time ever, hello TikTok. Hello TikTok. Middle-aged old father figure is on the screen. Welcome TikTok, we love you, and welcome to the stream. We do these for every chapter release, and we hope you'll stick with us for the show today. We have a really great one. I am the community director here, Eric, and I am community manager Dork, and we're super excited to be welcoming you in. You might have heard me as the voice of TikTok, so it's so good to be on a live stream with you all. And I'm never going to get tired of saying that welcome to the stream because I love being on the stream so much. It's so fun. I'm so glad we get to do them so frequently. So again, thank you so much for supporting us and supporting these streams. A TikTokot? So, speaking of supporting the streams, we have a great team of Elmagyarázom a mods végét, doktor, csak tedd fel a kérdést újra. So if you have questions during the show about the content you're seeing, drop your questions in the chat. Our mods will grab them and send them to us here in the studio so we can answer them throughout the show. We'll take little pauses to answer questions. So don't hesitate. But enough of that. I think we should discuss all things wicked. Yes, we're especially excited to be talking about today's chapter, as after a slew of really interesting and iconic characters coming into the fog, we now have a brand new original chapter, and it's honestly creepy as hell. It is creepy as hell, and we love getting to work on these OG homebrewed chapters, and I have loved seeing the reactions from the community who've followed our campaign leading them up to release today. We had a ton of fun, as maybe you noticed, with how we talked about the chapter, how we talked about what you now know as the unknown or new killer. So thank you so much for taking that ride with us. And today we get to take you to launch. Yeah, so with the launch, you're going to see the unknown, which is the new killer that we know nothing about. Then there's Sable Ward, who is a survivor coming in with a new perk type. And then we get to welcome in the haunting new map, Greenville Square. And we're going to talk about all of that today in today's Na, mindenről beszélni fogunk majd. Hopefully you have a chair as comfy as this. I cannot leave it. I am grafted to this point. All Things Wicked launches officially at 12 o'clock Eastern Time. If you're not in that time zone, don't worry. It's right at the end of the show. So basically, a little less than an hour, you'll get to play the new chapter. So why not stick with us for the duration until we get there? And just, you know. Akkor a DLC is megjelenik megint 5-kor? And speaking of what you're going to get yourself into, let's go ahead and take a look at the run of Ott van egyébként, látjátok a pohár, az a Sable-nek a pohara. Az asztalon. Our killer designer Nick. Okay, creation of things, igen, new map, gameplay, a Blood Moon event. Sok mindenről fognak beszélni. Then we're going to move over to Chase, our art director, to walk us through the haunting Greenville Square map and share some details that some players want to look out for. And then we're going to see this all in action with a gameplay showcase with 3 of our Fog Whisperers and a couple of members from our team.
Jó, ez And nagyon sok minden after lesz, that, let's we're go. gonna be joined by our Egy friend óra Justin, a who'll give show. you a sneak preview És of ahogy our vége, newest event that megy is a currently no one buli. knows anything about, Blood Moon. That's going to be taking over the Entity's realm this spring. And then after that, we'll be joined by DBD art director Alicia. She'll be back on the show to talk about the great new cosmetics that are coming in All Things Wicked, but also in Blood Moon, as well as the Slipknot stuff. So get hyped for that. Oh, And a finally, we'll Slipknotról be is back fogunk at the beszélni. end with Dork and I to answer more questions, but also round up the future design updates that we know are around the bend. But before we dive into the full content of the show, one last piece of housekeeping. If you're watching on Twitch, welcome. Twitch again. drop. But also we have Twitch drops. Twitch drops are enabled. They're active right now. Ne You've hype-olódjatok got fel your annyira account azért. linked to your behavior account. So why don't you tell them what they can get in the drops? Nagyon cool. So if Nagyon you cool are a new to Twitch drop. drops, basically your watch time is going to accrue towards Ezeket lehet earning you some megszerzni. Egy collectibles. charm, We've egy got 3 that banner, are active vagy mi until ez, March meg egy ilyen... 27th. Ja, ez a banner, ez meg That a... being Nem tudom milyen the, neve. Ez lehetne. 6 órát nézed, hogy megkaptam purple Bloodpoint campfire bannert. charm, Beszarok which you can amúgy. get after watching Beszarok. a full hour, which if Sorry, you've de been ettől with us nagyon ki since vagyok, today's, ez olyan nagyon stream gagyi. start, you're already on your way towards unlocking that one. Lesznek Then the nálam second is, is going aha. to be the purple med kit Egy óra which múlva, you egy can óra get múlva nálam after is meg 2 tudjátok, additional 5-től nálam hours is on meg top of tudjátok that szerezni. one, so 3 total hours. And then És nagyon sokat fogok streamelni, úgyhogy biztos meg fogjátok tudni szerezni. Nem, a midkited lesz le, ez csak egy ilyen Once again, kép. this is until March 27th, and this is from watching any Dead by Daylight stream and the Twitch directory. Így van. But talking about completing the set with Nálam getting is that meg tudjátok. banner, Már megy? if you see anything in the Dead Nálam by Daylight is. shop that you Legkomolyabb got your eyes droppok? on, well, you can look in the right-hand corner and scan that QR code. Nem because fogok our hazudni. spring sale is in full Nem fogok hazudni, nagyon kulák ezek a droppok, úgyhogy én nem fogom reklámozni, beleírom a streambe, de nem fogom annyira reklámozni, mert én nagyon csalódott vagyok. In fact, if you want to model it, this mug is Akkor not adom, just a akkor már prop. nálam is meg tudjátok You can get this szerezni. on pre-order right now in the shop. This Ó, meg is lehet venni a that kapot Sable's is. mug Aha. from the game. And also, I don't know if they'll be able to Nagy forma catch ez a this, nő. but this is one of the new hoodies Nice. with the unknown. Oh, they can! What a great shot! The unknown hoodie is also available in the shop right now, so go fetch it. Aha, van egy ilyen hoodie. Thank you. But apart from that, I think we can dive into the show that people have come to tune in for and talk about the creation of All Things Wicked. So we're going to do a quick transition and we'll be back with Dave. Ja, and lehet, talk about aha. that. Ennél sokkal jobbakat szoktunk kapni mi a... Szoktunk kapni skineket, vagy ilyesmi, ez... Ja, én amúgy sem szeretem a csármokat, nekem azért nem tetszik, mert nem szeretem ezeket a dolgokat, de tudom, hogy például a kutyáik imádják, ők biztos örülnek neki, vagy remélem. Szóval akik szeretik a csármokat, ezeket, akkor ők biztos, hogy örülni fognak. Engem ez annyira idegen, hogy ez hihetetlen, hogy ez teljesen useless nekem. De tudod, milyen őszinte vagyok, nem tudom megfékelni. Ez a Twitch droppok, mert nem nekem adja. Pedig a streamereknek nagyon jól jönnek a droppok, ugye nagyon mindig növelik a nézőszámokat, ami nagyon fontos. Nekünk nagyon jó. Hát ja, reméljük a következő drop azért az kitesz magáért. Na nézzük, Creation of All Things Wicked. Nézzük, hogy kreálták meg ezt az egész új chaptert. Ugye ez egy original chapter. Nézzük, ez mind az ő ötletük, az egész. We are back now for a segment I'm really excited about. Joined by two lovely fellows. Hallottam, bocs, Nick ott and voltam. Dave. Dave's our creative director. Maybe Dave! you recognize him. Let's go. Nick making a first-time appearance on the stream. One of our killer designers. Ő And csinálja we a are going killereket. to get Az into the egyik. creation of the two new characters that are coming with this chapter. And Cicanadrág something that I van think is really cool rajta? about how Adom. your jobs work. I couldn't do it. Adom. I Én is felvettek ilyen cicanadrágot, de amúgy nagyon kényelmes. De én csak attól szoktam hordani. Themes and tone and atmosphere, but then translate that into actual gameplay. So that's what we're going to get into now, and I think what better way to kick it off to throw it to you, Dave, to talk about the themes. Én of All vagyok a Things Wicked. cica? Yeah, absolutely. You know, when we start working on a Fel csak ne chapter, csodálkozz, megint mennek majd a hírek chapters, rólad? of course, Várjál, we look into imádom ezt a palit. space that we have not explored yet and where we want to go. So either in gameplay, so some sort of new mechanic we want to introduce, something maybe our fan base have looked into and is requesting, or a subgenre of horror we have not delved into. Could be culture, folklore, story, anything really can go into the creation. And I remember that very early when starting this chapter, we had a one-liner for gameplay. We wanted to do a killer that had to do with like a survivor needs to look directly at that killer. That was an important mechanic that we wanted to play with. Ugye ezt tudjuk, hogy also we nézni were kell a looking killert into analog folyamatosan. horror, and we thought that this subgenre of horror was a great fit for that type of gameplay.
So what about analog horror drew you in? What connected for you with that? Yeah. What we love about analog horror is how cryptic and strange it is. It's very occluded in its information. And, everybody will see that through the unknown. It's also Azokni se quite semmi. intimate in the way Az, ami it nagyon delivers, kényelmesnek tűnik, az egész setupja a it's all csávának nagyon about kényelmesnek you, tűnik. the user, the viewer, looking directly to fear itself in a very visceral way. And also, it's how horror is delivered. It's very sustained. It's stretched. And so analog horror is really steeped in mood and atmosphere, which is great, but you also have to bring it to a video game and into gameplay. So how does that work? Mert jól van, ő Yeah, nem for szokott sure. itt részt venni, csak a nagy streameken, a it was szülinapi an streamen. incredible challenge for Nick and the team to create something along those pillars. For us, what was important is exactly that sustained horror. So this is something new that we wanted to explore. DBD, we're used to the thrilling chase, the jump scare. It's really fast. And we wanted to go more into perception and to see how long we could stretch that horror. Yeah. So when we started working on the unknown, we really knew early on that our ideas were about playing with the survivor's perception and like creating sort of intimacy between the unknown and the survivors to sort of make that dread have different levels to it. We explored a lot of different paths before finally landing on what we did, and it was the right balance of fun mixed with that really analog horror vibe. It was a really tough little thing to balance. And while a lot of stuff changed along the way, we still ended up with a killer that really uses survivors' vision as a clear gameplay element. Ez úgy tök jó Like ötlet Jeff volt. said earlier, literally, sometimes the only way to rid yourself of the unknown is by literally facing it head on. Sounds like we're in another of my therapy sessions, but let's keep it focused on the game. Ezt amúgy Dragona mondta még a PT-ben, sorry, hogy tényleg tök jó, hogy így most mindenki megtanul majd hátrafele nézni, mert a killert kell nézni. Strange, very Pont ez strange volt a creature. tervük. We don't know. Even us as dev, it was one of our pillars to make sure that there are no truths about the unknown in the image of all the creature from analog horror. There's no definite explanation, and we want the players to do their own theory craft around it. What we do know is that it still needs an appearance in the game. And we know that it's a hunter, and we know that we wanted to have a creature that mimics human to lure them, Nem but rossz, nem in rossz. a terrible way. Csináld meg? Én? Ezt nem ők For csinálták? game design, it's De ezt ők usually csinálták, helpful ezt to nem én have csináltam. some truth, Ez nem én things voltam, need ez to ők exist voltak. and be perceived in a way that we can all agree. So the unknown has a main power and a secondary ability. So the main power is called UVX, and it stands for Unknown Venom X. It's essentially a lob projectile. Is that a trademark moveset that Yeah, we it do is every now. time we say it? Well, yes, if you want to do it with me at home, that's totally cool. And yeah, so the UVX is a lob projectile, and it bounces off surfaces. You can't quite hit survivors directly, but after it bounces, the projectile then expands, and any survivors caught in the blast area becomes infected with the weakened effect. Ezt buffolták So is if ezt a you're hit by képességet UVX egyébként. once and you're Ez already erősebb lesz, mint a weakened, you then PT-bin. start becoming injured. So again, like the first weakened is the sign of danger to come. Survivors can get rid of the effect by looking at the killer for a set amount of time. It's really as simple as that. There's not a lot of extra steps to it. Either you can run away, try and lose the killer, and trying to find it later to look at it, or you have to learn to adapt and look backwards during a chase. That's it. That's all you need to do, really. And for the killer, the cool thing is the more you infect people with weaken, the faster you create these things called hallucinations around the map. Hallucinations are copies ezt of nem the killer's tudtam. beautiful body, and the killer can teleport to them at any point. So, okay. Szóval minél több embert fertőzök meg, annál gyorsabban jönnek a izék. Ezt nem tudtam. A hallucinációk, amikre lehet teleportálni. Wow. Yes. So exactly. So there can be up to 4 hallucinations that can be placed anywhere around. Majd mindjárt the map. elmesélem, hogy The buffolták a catch is végén. unlike other teleporting killers, it's hard to optimize exactly where to spawn them while hunting down survivors. They spawn at regular intervals on a set timer, and when the timer is done, you leave them behind
without interruptions at the exact moment where you were. So it's kind of cool as well, right? You don't really need to press any buttons. It just kind of happens. And then the unknown can teleport to any of those hallucinations. Az egész and mapot travel nem to lehet them átlőni, very Jedi. quick. In fact, it's near instantaneous. That's actually what was really fun, is because the teleport has limitations to placement, we could then make it extremely quick and pay off. And of course, the survivors can destroy the hallucinations and limit the killer's power in that way. Going back to what Dave said about themes, starting with the theme, another thing that I think is really cool about the way the team works is the perks are not an afterthought. They're built with these themes in mind as well, and that's the case with the unknown, right? Yep, the perks are unbelievable. So the unknown has 3 wonderful perks. So the first one is Unbound, and that's really about like the fantasy of the monster that has stalked its prey and finally sort of reveals itself and gets first blood, and then like with that dread established, like uses that to get. Tényleg nagyon sötét a játék alapból, have gondolj Unbound bele. equip, you injure a survivor, Milyen and then ijesztő. the next vault you do is going to give you some haste for a limited amount of time to help you get that down and Az egy put jó that perk survivor amúgy. on a hook. The second perk is Unforeseen, and that really plays with the idea that in analog horror, technology is unreliable and like a source of misdirection. What Unforeseen allows you to do is to kick and damage a generator, but it transfers your terror radius to that generator. Ez makes nagyon you jó ez a undetectable perk. for a Aha, limited ez time. rohadt jó. So you get like the 1-2 combo of becoming stealthy but confusing survivors around what their key objectives. Ez nagyon And jó. lastly, the last perk is Undone. It's all about the paranoia and how the unknown feeds off fear. So if survivors panic, because they should, it's a very scary killer, Azt nem tudom, and Krisz, start még missing sajna. skill checks, the unknown turns that into a resource for the perk. And the next time you regress a generator, it will regress Köszépen, more Tequila. and lock it down for a set amount of time. So cool. And Kösz should be szépen, said, Erik whoever Hónapot. named those should get like extra bonus points, because the negative bonus points for you for stealing my unbelievable joke, because I was going to say that, but they are unbelievable perks. Thank you, Nick. So that's the killer. That's the unknown. But we haven't even mentioned the new survivor also coming in the chapter, Sable. So why don't you tell us about Sable, Dave? Yeah, Sable. Yeah, she's cool. she's cool. Yeah. Yeah. To talk about her concept, we need to. Mikéláról beszélj. So when we created Michaela, we kind of did a love letter to our community. She represented our community and what our community loves, and they resonated super well to that. So we wanted to do it again. That love is addictive. And we also wanted to go back to universe of previous character. That was already. Ahogy in the vége a plan. streamnek, Instead of akkor jön creating a more and killer more meg a universes, survey. New ones. We wanted to go back and go more in depth. 5-kor. So these two things Egy come órás a together, stream. Sable was created, and we wanted to make sure that both characters shared a lot. Meg, ez nem én vagyok, srácok. Ha megint beszól valaki, hogy szar a gépem, ezt ők csinálják. Ezt ők csinálják. Ez nem én vagyok. They both love dark things. Elkurták. And they're a little bit magical, both of them, but they're also. Nem én vagyok. Ezt ők So csinálják. gameplay-wise, Michaela and Sable share a lot of commonalities, but Ez nem a Sable's PC power, aldoklik. they come from a darker place. Michaela has moons, so when we started working on Sable, we tried to figure out like how her power can Látod, manifest Frozen, in its own F, unique way. And so we L, decided L, that she was interesting in F, making darker help, deals. Like boons have like a F, certain látod? Nem én aesthetic vagyok. element to them, and Michaela leverages that beautifully. But with Sable, we thought that Neki making kéne az dark új deals PC, meant így that her van. perks could be centered around the basement. Obviously, one of the darkest places to be on any map in Dead by Daylight. And in my house. What the fuck? Ez milyen sokáig tart? Yes. So, Sable. Jaj, ne, ki fognak bannolni, mert nagybetűvel írtam is magyarul. So Oh, our shit. first perk Oh, is shit. Invocation Inkább nem with írkálok, inkább nem Inspire, írkálok. which is a new perk that fits right at with her. Azt elfelejtettem, hogy nem Sable otthon has to vagyok, nem put otthon herself at vagyok. risk, and Te spend time hallod? in Ez the basement meddig lesz performing így? a long channeling interaction. Survivors can help Frozen, speed that up. Scream And once that's Frozen. completed, the payoff is that it reduces the repair requirement Behind of you. every unfinished generator in the trial at once. But it comes at a cost. The person who started Le is lőtték a streamet. GG. Jó volt, big stream.
Tesó, hát hallod, lehet, hogy nem magamnak kéne gyűjteni a Szombatonon, hanem nekik gyűjtök izét. Hogy hívják ott? Új PC-re? Hát a szívján, ez barági. Bannoltak? Ne szopass már. Bannoltak. Rip, vagy beírom, hogy rip. Beírtam, vagy rip? Nem látom a pipámat. Beírtam, hogy rip. Nem bannoltak. Jó. Jó, stream volt, végre megjöttek 21 000-en, és beszarta izi a kép. Az para. Hát chat, eddig mit szóltok hozzá? Amúgy tök is elmagyarázták, hogy hogy mi van, hogy van. Bim bum bam. Még sehonnan nem bannoltak soha, úgyhogy meglepődtem, hogy bannoltak volna. Mondjuk nem szabad magyarul beírni, úgyhogy ezt, igen. Mondjuk a tesót remélem, hogy nem tudták lefordítani, és akkor nincs baj. Köszönöm, Zenetet, jó lesz, akkor most indul az update? Nem, majd 5-kor indul az update, csak most beszart a streamjük, és még egy csomó mindenről kéne beszélniük, úgyhogy ha ezt most nem javítják meg, akkor nagyon szomorú leszek. Mert még a Blood Moonról is beszélniük kell, még csak a perkekről beszéltek meg, hogy csinálták meg hogy hívják ott a cuccot, és látom, itt volt több kérdés. Hát figyelj, most érted, mindenki úgy öltözkedik, ahogy akar, nekem is fura volt, érted, nem azt mondom. Meg azért írják oda, hogy he, him, meg she, meg her, meg genderfluid, meg minden, mert ők nagyon támogatják az LMBTQ-t, szóval ők erre nagyon odafigyelnek. Szóval ez igazából a DBD az LMBTQ-nak hogy hívják. Azért, mert magyarul mert nem értik. Ilyen szerveken mindig csak angolul lehet írni, vagy azt hiszem lehet, hogy lehet franciául is, de szerintem csak angolul, mert hogy azt mindenki megértse. F5-ölni kell? Dik már megy. Jó. When to break chase, when to not look for Köszönöm. survivors, then that will really level up your game. And lastly, the projectile is worth mentioning again. It bounces and ricochets off surfaces. If you master that and combine that with map knowledge, you can get really creative and hit survivors without vision. So it's a huge advantage. Szia, kopasz! So when you're playing against the unknown, one of the things you can do is look backwards. It's the way to master facing the unknown. If you learn to look behind from time to time, that's the secret. Szerintem amúgy nem. Mondjuk ő csinálta a 9, szóval biztos jobban tudja, mint én, de szerintem nem csak hátrafele kell nézni. Clearly. Yes, love Oasis. And also, love Oasis. And so you can destroy hallucinations, and you should, because it really cuts down the unknown's power. Na várjál, igen. Please destroy the hallucinations next to generators. Do it for me. Just do it for me. Don't hesitate. Destroy those hallucinations. De nem beszél róla, And hogy... lastly, be stealthy. When you're a survivor and you decide to commit to a chase against the unknown, it's a lot to handle. There's a projectile, the bounces, the blast area, the teleports. So, try to always engage with the unknown on your own terms. That's the tips. Szóval akkor nagyon stealthy kell, hogy legyél ellene. Have fun. Nem akarják, hogy chase vele, mert erős lesz chase-be. Szerintem is nagyon menő. Egyetértek veled, Borsbon. And also, if you face the unknown during the day, don't look under your bed after midnight. Wow. Gameplay tip. Holy shit. Csak az ágyam alatt te legyél. Thank you, Dave and Nick, both of you for joining us. This was super fun, super interesting. Good job on your first time on the couch. Thank you. Hopefully we have a new fan favorite. Az egyébként még fog tartani, szerintem 1 vagy 2 hetes lesz. Mindjárt elmondanak mindent. We're gonna jump to the one thing we haven't talked about. That's also a big part of this chapter, the new map. So we're gonna do a quick transition, switch some mics, and we'll be back with our art director Chase to talk about Greenville Square. So, Na nézzük, a mapról fognak beszélni. Aha, arról nem beszélt Krisz, hogy lehet-e csöndben szétszedni. Szerintem lehet, hogy csak akkor lehet szétszedni, amikor a killer éppen el van foglalva valamivel, és azt javasolja a csáv, hogy mindig nézz a hátad mögé, mindig nézd a killert, ez most meg fogja tanítani a kezdőbb survivoröket is a hátuk mögé nézni, és szedjük szét mindig a halucinációkat, és ne próbáljunk meg vele chase-elni, szóval minél kevesebbet chase-eljünk vele, mert chase-be jó lesz. Nyilván mindenki szét fogja chase-elni az agyát, vele én is, de ezek a tanácsok attól, aki készítette a killert, aki tudja, hogy mi a pontos gyenge pontja a killernek. Végre nem egyedül alszok, ha az ágyam alatt van? Akkor itt mehet a dzserrás, bizony. Mic swap, so to cover, because it's a live show, to cover Dork's back out here, we're going to see if there's any questions we can address from the chat. I do see a note that there were some technical difficulties
during that first segment, apparently. So thank you for sticking with us. Hopefully I didn't cause those because I'm kind of unlucky when it comes to technology. So thank you for sticking with us, everybody. Of course, of course. And, you know, just as another Don't reminder, mention whether it. you're watching on TikTok, again, hello, YouTube, or Twitch. Miért mi vagyunk az Thank utolsók you Twitchen for being amúgy? here. It means a lot to us. We put a lot Miért of work minket into these mondott shows, utoljára? and Miért a also Twitch az utolsó? It's nice to have this moment to share information with our community. Disrespect, bro. But I see Disrespect. we have a couple questions. First one being, why is Sable's mug sold out in the Dead by Daylight shop? Nem szeretsz bujkálni? Én se. It's actually just not available just yet, but you can sign up for a notification for when it is. And a reminder, this is Sable's mug. If you're interested in bringing a little bit of Sable into your life. Nice. Ahogy tényleg jól néz ki. And, it doesn't do incantations or anything, but But if you know how to do them, Yeah. I guess you could make it part of your life. invocation of caffeine. Yeah. Our next Borzasztó szövegre, nekem question, tetszik. can you use Wicked to unhook yourself in the second hook stage? No, you can only unhook yourself during the first hook stage progress. However, the secondary effect of being able to see the killer's aura activates on any unhook, not just basement ones. Aha, ez tök jó. Ezt változtatták meg, ezt a I'm perket. being told to show off my sweatshirt. Mindjárt meg lesz az again. első drop. Nyomod, nyomod. This is in the shop right now. This is the unknown hoodie, vintage hoodie, I think it's called specifically. Retro. That's a better word than vintage, isn't it? But look at that. Look at the creepy. Deri 2.0? Hát csak a basementbe, ugye? És cserébe látod a killert minden vagy felleszedésnél. Látod a killert, hogy hol van. Kis aura readinget is építettek bele. Just always hanging out with me. Így van, Balázs, így van. 5-től jön az update. So I think we've hopefully killed enough time for the mics to be switched. Yeah. So yeah, why don't you take us away? Yeah, so just a reminder for everyone watching on Twitch, remember we do have those Twitch drops enabled until March 27th. Once again, that is the purple campfire charm, the purple medkit badge, and then the blood points banner. Badge-nek hívják, That's az. until March 27th. But other than that, let's go ahead and take a look at the new Haunting Greenville Square map, which our art team has done an amazing job at, and we just really want to Hát figyelj, Krisz, leteszteljük custombe So szerintem. we're going to welcome Chase onto the couch to give everyone a bit more insight into how that came about. Na nézzük, leteszteljük custom, hogy meg lehet-e oldani sunyiba, jó? Azzal fogunk kezdeni. Na nézzük, beszélnek egy picit a mapról. Nagyon jó lett a map, szerintem tele van szarásig palettával, viszont nagyon érdekes megoldásokat választottak. Ilyen szuper kula paletták vannak. Ami két paletta egy loopot kitesz, meg ilyen nagyon érdekes megoldások vannak. Szerintem killerek is élvezték, és a szervik is nagyon élvezték. Szóval talán ez tűnik eddig a legbasszóbb mapnak. Nem hittem volna, hogy fognak jönni jól. Mostában nem jöttek annyira nagyon jó mappok. Érdekes kinézetűek, de nem jöttek a nagyon-nagyon vadul jó mappok. Szerintem ez most egy nagyon nagy kivétel lesz. Ha nem változtattak rajta, persze. Miről maradtál le? Csak beszélnek hülyeségeket. With us, everybody. We are back Külföldi. now with another first timer for the stream, Chase, one of our art directors on DBD, here to talk about the beautiful, wonderful new map that's coming in All Things Wicked, Greenville Square. How are you doing? Welcome. Fantastic. Thank you for having me. Yeah, well, we're very happy to have you. So I absolutely love this map. I feel like it speaks to me specifically. I'm a big movie nerd. It is a movie theater. Yes, it is. But maybe some folks aren't aware it's specifically modeled De as a kis sája 90s csávó, nem? movie Már most theater. szimpatikus. So why don't you tell us a little bit about the map? Yeah, I mean, Greenville Square is a lot of fun to work on. It is, like you said, it's modeled after like a 90s era movie theater. We really wanted to Arra nem is kind of gondoltam hit még, that Gabe. middle America feel. As you know, like this part of the entity's realm is modeled after middle America, like everywhere but nowhere at the same time. We were really leaning into the memories of the 90s. Like that's for a lot of us, like we recognize going to the movies with the 90s. I could have used you a few minutes ago when I made an Oasis reference that geez. went dead, died. Crickets, just crickets. Sorry. Yeah, keep going. I mean, it's. But speaking of Oasis, we're going to lean into nostalgia for this one. It's, we're going right into the 90s. So if it leans into nostalgia, De nálam is what vannak was that dropok. process like with your team? Was it really fun? Did everyone kind of just tell us about how you approached building that? Yeah, so much fun working with the team on this.
everybody has their own experiences with going to the movies. We tend to have an idea of what we'd like to achieve, but then we kind of work from the playability. Of course, this is a game, so we have to consider all the spaces. So when you have a theater, you kind of deconstruct all the different rooms. So we have the lobby concession, we have the arcade, the bathrooms upstairs, screening room, projector room, and then all the outside space. So it's a lot of parts that you want to kind of pull apart and then fix back together to make the most enjoyable space to play. Yeah, this is how we staged everything with our collective nostalgia. Right. So you mentioned you got a team from all over the place. So did they each remember theaters differently growing up? Oh yeah, for sure. I mean, everybody had their input from people that we have on our team from South America. I'm from Western Canada, so I'm used to like Prairie Town style theaters, and then obviously here in Quebec. So everybody brought their own kind of flavor that they wanted to kind of see represented. And then the best things that we agreed on, of course, were that funky 90s decor, fantastic rugs, the carpets, and then overpriced hot dogs. The moment that it clicked for me was when I saw the carpet. It's so perfect, and it's so like in the back of my sense memory. I didn't even have to like, yes, I'm there. Spent a lot of time on the carpet. I can smell that carpet. Yeah, you can feel it on your feet. Yeah, exactly. So good job to you and the team on that. But that's what I love about what the art team does with our maps. They get to plant these little details, and maybe more so than any in this particular map. There's a ton of little details. So what are some of the things that you'd like to call out that are in there? Yeah, I mean, details right on the nose. Like we had so much fun working on the different areas. For me specifically, the arcade was a really big one. I'm a big fan of arcades, even going to them at those theaters. Yeah. We have that hybridization of arcade and horror. So like all of the artists had an idea to hybridize the two. So we have a really interesting space there. Going around the theater, you'll see lots of movie posters. We have the entities presence as well. We really wanted to kind of bring what we've already known as the entities presence into this map by kind of having this melted celluloid look to it, so that when you look around and you see all these kind of melty looking holes, like that was the idea behind it. Oh, that's so cool. And I think going along with that celluloid bit is the projection room is maybe one of the coolest spots of the whole map. Want to talk about the projection room a little bit? Yeah, absolutely. Like this is kind of where the film nerds want to go. Yeah. This is concentrated lore and story. This is where you're gonna see Hogy bólogat? all the Nagyon szimpi ez a csávó. behind the scenes, like movie theater stuff. Like this is where we have like the vintage posters, possibly like teasing out new games. We have an old school projector that's hooked up to the generator. Hit that generator, it turns on the projector, and then we see even more Easter eggs. The entity's presence in that room specifically is also really cool. Like having that drop down, it looks amazing. Yeah, I love those touches, especially like you said, the Easter eggs to other games maybe within this universe. Very cool. But again, there's so many details. Anything else you kind of want to call out before we wrap up? Yeah. I mean, we had so much fun. Specifically, the lighting. Horror movies, the horror genre is very lighting heavy because you build a lot of mood and ambience with that. So you move around the map and you're going to see specific lighting scenarios. So you move outside the theater, you're going to have the parking lot. We have cars lights on, illuminating that area, and then you move into the green space. You're going to have the statue out there, kind of teasing some more lore, having some history there, some Easter eggs located in that area potentially. Még kélás Moving Easter out egg? to the fence. I mean, like we even have some floating cars outside of that with light posts and trees kind of floating in midair. This is kind of to signify this is kind of like where the edge of the consciousness of the entity. So it's it was a lot of fun. Just lots of things kind of placed throughout the map that don't feel like they belong there, which is kind of like on theme.
And just to remind the players that this isn't your reality. This is a construct. This is created for you. And I love that concept of like playing with how the entity's perception of all this stuff works. It's super cool. So great job to you and the team. I think so much. people at home would share that opinion. It's really looking great. And thank you for joining us, by the way. Great job. Yeah, thanks. First time done. Hopefully you'll come back next time you get another map to talk about. Oh yeah. But I mentioned it before, but we're actually going to have a gameplay segment now to show it off in action, show Sable off and the Unknown as well, kind of tie it all together. We've got a couple of our devs and a few of our fog whisperers to play through it. So that's what we're going to head to right now. But Chase, thank Akkor you. most lesz one a more time for fog joining us. whisperers játék. All right, let's Ezeket check that annyira out. nem élem. Ezeket annyira nem élem. Nem tudom. Aranyosak meg minden, de nem tudom, ezt a gameplay-zét, mert ugye én a PTB-n szerintem azért, mert ugye kipróbáltam, vágom. Esetleg ez azoknak nagyon jó, akik nem ismerik a chaptert, és nem látták még. De szerintem nincs olyan ember. Van itt valaki, aki nem látta még a gameplaybe a Servit és a Killert? Van bárki, akinek ez teljesen újdonság lesz most? Mert a legtöbben szerintem streamereknél már biztos, hogy láttátok. Dobby. Akkor Dobby szerintem nagyon fog élvezni. Welcome to the gameplay portion of the stream. I'm Peanuts, one of the community managers on Dead by Daylight. Nyomod, Peanuts, nyomod. Today we'll be trying out the brand new All Things Wicked chapter. I'm joined by a few guests, and we're going to go down the list and meet them now. Pedig meddig So láttad first csak? up, Akkor neked is izgi we lesz. have Jesse. És akkor most fogok tudni beszélni arról, hogy mit buffoltak a killerem. And I hope you'll then stay alive. Welcome back, Jesse. Oh shit. Next we have Akkor the hiába. wonderful Fog Whisperers joining us. So the first one Ők, is akik játszani Wholesome. fognak, igen. Hi, I'm Wholesome. I stream on Twitch at twitch.tv/Wholesome. And I'm the best Dead by Daylight player in this house. It is true. Thank you for joining us. And next up we have Lily Pie. Hey everybody, I'm Lily Pie, also call me Lil. Of course, I'm a Dead by Daylight fog whisperer, but I'm also a full-time content creator who's really into cosplay, art Ilyen and basszó fitness. fülese van amúgy, baszki. Nem? And last but Optimus certainly not Prime least, van a we are fején. joined by King. Nagyon tetszik ez a füles. Hi, my name is King. I'm a fog whisperer for Dead by Daylight, full-time Twitch streamer and YouTube streamer and game show host. Welcome, King. Welcome, everybody. So our match is about to begin. To get you up to speed real quick, Jesse's going to be our killer today, and the rest of us will be surviving, hopefully. Akkor Vau, neked is izgi lesz most ez. After trying to go for a head-on. While we wait, who here has had a chance to go against the Unknown on the PTB, or even face off against him? Of course, me. Nem tudom, mire gondolsz, Gucci, de talán jobb is. Mert egy émból te is ott is játszol, fix? Az baj, hogy lealáznám őket. Az a baj, hogy bekerülnék, hogy szétszedik mindenkit a killerrel. Meg szerviként is. Van nekik, hogy prrrr. Jó, Iriaddonnal játszik, azért ilyen hülye a fejük. Instant Iriaddonnal nyomja. Ő kicsoda King? Ja, Kingnek izéje van, tesó. Flexel az legacy skinjével. Úgy, nem látok semmit. Go for her. Thank you. Tesó? Oh, wow. Tesó? She likes me better. Women supporting women, let's go. Mára is kapta. Yes. Bocsos, Iriaddon a Blizzard Killer, amúgy az. It's okay. I'm shit. Undorító. Ooh, don't like that noise. I don't És like Peanuts a that killer noise. megint? No terror radius when he goes to one of those things? Oh, when they TP? no. Yeah. Is that a default thing? Kapta halt. It's the unforeseen perché van egy fixe. Hol van a Rishéde? Lányom magam? Tesó? Because they took the generator with one of Ügyes the volt, Jesse a killer? Ja, azért van ő felül akkor. Ja, látom, Peanutsnek ott a neve, csak nem láttam. Yeah, so that's the new perk. So when they kick the generator here, it transferred the tear radius onto this generator, and now I'm hearing it next to the hook, even though they teleported away long ago. Aha, ez nagyon okos volt. Szóval használta az alapperkét a Csajci, Jesse, és belerugott a mellette lévő generátorba, a hook mellett, hogy azt higgyék, mert akkor ott a terror rádiusz, és közben elment Sneakybe, és ők meg azt hitték, hogy ott van még a killer, mert ott volt a terror rádiusz. De jó, ez nagyon okos volt. Aha, ez Jesse nagyon keri neki amúgy. Jesse nem ma kezdte a killerezést, ezt látom. Szép volt, jól van, nice. Oh no. She's out for blood. Neked mindig ilyen játékboxon? Ihiu. Az egy Lightborn volt? Csak nem.
King nagyon élvezi. Sose játszottam még ennyi lányal egyszerre. Nézd, hogy mosolyog. Yes. De aranyos, Kenyó. De aranyos. Don't worry, guys. I'm just Egyem a szívén. exercises on the hook. Egyem a 'Cause you're szívén. stinky. Stinky McMean. Most is ő volt, igen, a Chucky-nál, ugye? Ő a kis killer main a csapatnak. Where? I don't We have to see any save blue stations Loki. here. Am I dumb? Ufi, neked ne írjál a csatornámra, légy I'm szíves. fine. I'm fine now. Nem dicsérjük a liba embernek az Least of our emótjait. concerns right now. Hello, like we're being chased by some sort of government expert. Y'all are worried about a cockroach. Hello. All right, team 5 gens, we got this. No, we're good. Strong Still 5 winnable. gens, 3 stages. Szilvinabban még egyen se sikerült betolniuk. Jesse's really good. Most épp tudsz, Zogi van? Ősi ellenségek vagyunk, Crazy, ősi ellenségek vagyunk. Én vagyok a ying, ő a yang. Várjál, melyik a fekete, melyik a sötét? Ő a gonosz, én vagyok a jó. Szerintem én vagyok a ying és ő a yang. Én vagyok a fehér oldal. I don't want a part of Kösz this. szépen, fiam. Kösz szépen. Penis, why would you do this to me? Szeretnék ilyen ősi ellenséget, mint ti vagytok? Hát, ügyesen kell megválogatni az ellenségeidet is. Remélem, hogy ezen a mappon nem változtattak semmit. Olyan sötét vagy, nem nagyon látom. De remélem, hogy minden olyan maradt, mint volt, mert ez egy nagyon király map. I'm not actually hearing the killer's terrority as I'm hearing it on the generator. Oh no. If we die, it's because I've just been sitting in a generator for a while, or a locker for a while. Oh my god, solo Sam, I had to do it for you. Oh my god. Maybe I'll let Ez a the fehér Uzi oldal, pass. bizony. Miért ilyen sötét a map? Azért, mert ők viség nélkül játszanak. És így néz ki a játék alapból, ők az alapállításokat játszák, nem azt, amit én. Csak én vagyok gyenge szar. Ők kemények, ők keménybe nyomják. She's too good. Amúgy tényleg nagyon ügyes ez a Jessie. Yo. Nagyon komolyan nyomja. Bum! Szép volt. Smash it, let's go! Hypothetically speaking, it is in May. Ó, mekkora buildje van amúgy? Don't quote me. Jesus Christ, hallelujah. Nagyon szép, nagyon szép. Konkrétan le is rázta. Wow. Put us through it. Well played, well played. Okay, smash hit parental guidance. My go-to combo. Yes, Aha. ma'am. Oh my god. Aha, ez nagyon szép volt. Aha, jó, így most mondta a nevét, nem tudom mi a neve annak a packnek, de erre téged, ugye? Okay. Ez tényleg nagyon szép volt. Now wait a minute. Nagyon clean volt. Mi egy idő után lejön a szörvik fejére, ez a rózsaszín cucc. Igen, hogyha nézi, ezért mondta a csáva, hogy az a counterplay a killer ellen, hogy nézned kell, és minél tovább nézed, annál gyorsabban lejön rólad ez az effekt. Ez a V-kön, vagy milyen neve ennek az effektnek? Szóval folyamatosan nézned kell a killert, amikor csak tudod, ezért mondja, hogy eleve ne is kerülj vele chase-be, és az a counterplay, hogy nézzed. Szóval az új játékosokat is meg fogja tanítani hátra nézni. Konkrétan. Nagyon jó ötlet volt. Mert muszáj őt nézned. I'm taking that person. Oh no. Azt mondta, hogy ő a legügyesebb, na nézzük. Oh, jeez. Hello. Azt ő a legvadabb DBD player közöttük. Aha, jó is az biztos. Kontis vagy? Hát nem lesz egyszerű. No, I hear you. Oh. Egy gyenge szörnyek, aki nem nézek hátra, imádni fogják ezt a killert akkor? Hát rá fogja kényszeríteni őket, hogy nézzenek hátra. Oh-oh. Azt szét kell szedni, azt szét kell szedni. Mondtad sem, hogy a generátor közelieket mindenképp szedjük szét. Azt szét kell szedni, mert egy pillanat alatt vissza tudod a teleportálni, és azonnal meghalsz. Oh, the moist spit. Kíváncsi vagyok, hogy visszajönnek ebből a helyzetből. Moist sound he made. Nem csak, hogy Mikilával van, persze, hogy ő a legvadabb. The unknown just has allergies. Engem biztosan nem, nekem hátul is vannak Unreal, lelki right now. szemeim. Oké. Parental guidance, kösz szépen, Evelyn. That was a scary noise. Azaz, azt nyomja a csaj. Azt a smash hittel. Nekik is ezt kéne nyomni, ez nagyon megtetszett. I hope so. Ja, jönnek vissza. Azaz. Get away from me, lady. Azaz. Oh my god, I thought you were the unknown. Most nagy szarba van.
Oké, eleget nézte, látod, lejárt róla a power, most már nincs bajba. Akkorába. Teleportál, ez az, boom, ledobott, nice, pig. Nyomod, nyomod. Nem sikerült bestanolnia sajnos, de nem működött a smash hitje. Oh shit, na most megint bajba. Nézd. Egyet dodge-olnia kell, egyet muszáj dodge-olnia. Ez dodge-olnia kell. Különben bajba van. Dodge-olta, most már lejön róla, ez az, nice. Szép volt. Nagyon nagyot megy ez a csajszi amúgy. Jesse, get shit on, man. Nagyon sok időt nyert. Aha, igen, nem sok idő van hátra. Jaj, és még nem beszéltek az új eventről. Wait, the theater is playing stuff. I'm sorry, I'm now distracted. Aha. Azért, mert megcsinálták ezt a gent, és elindul a projektor, ugye mondták, és akkor lejátsz valami easter egg. De szerintem, ezt tudod, mi lesz ez az easter egg? Ez nem lehet, hogy az új sztori játéka a DBD-nek? Nem azt nyomta, amit láttuk már? Azt a helyet? Ezt meg kéne nézni. Az mekkora lenne, hogyha itt lenne egy easter egg a izéről? A Frankstone, vagy mi a neve? Tudjátok, melyikre gondolok, nem? Ami most idén jön sztori játék. Big. Classic a Frankstone, kösz szépen, arra gondolok. Nem játszik rosszul? Nagyot megy. King hogy világít ezzel a cuccával, de mondjuk vagány legalább, hogy legacy van. Hello. I see you. Hi. FNAF utalás? Lehet, hogy van, nem tudom. We're down to one gen. Oh my goodness, I didn't even realize. I still gotta make a detour to the basement at some point. Just no reason. Yeah, just for hypotheticals. Most kezdi el az új perket. No way. There's no way. Leave me alone. No, I have chili. Mondjuk nagyon fasság, amit most csinál. Ki csinálja? Nem tudom, ez nagyon hülyesség, hogy most ment le, mert már csak egy gem van hátra, és rengeteg mínuszidő ez, hogy most csinálja a kört. Ezt a legelején kellett volna, vagy max a meccs közepén, a 3-gennél, vagy ilyesmi, de most ez nagyon hülyesség szerintem. Igazából szerintem csak megmutatják, hogy van ilyen perk is most már a DBD-be. El is kapták a pincébe? Igen? Mert még mindig len van, de mondta, hogy please don't come, vagy valami ilyesmi is. Nem teljesen vágtam, hogy mi van. Rosszul láttad? De valahogy magyarázat, azért írtam azt, hogy igazad van, mert mondta, hogy jaj, ne gyere, de még mindig ott van lent. Azt, hogy valaki áttette a... Aha, ez teljesen fasság, amit most csinálnak. Mind a hárman? Hallod, ilyen sötét a basement alapból? Nincs fény? Mennyire para amúgy. De durva. Ahogy baszol lenne a story game lenne, de így, hogy multiplayer így azért jó, hogyha látsz. Ilyen, nagyon durva. She's so much in danger. I gotta go. You finish that. I'll see you later. I like that you can't finish that. Do you have the perk? Yeah, that's so cool. I do not. Nagyon szép. That's cool. I can pass it off to you. Ez a I get Lillers. broken, or will you get broken? You will. Hölgyemény. I will for sure. Nagyon ügyes, nagyon ügyes. Okay, that makes sense. Horszem mondta, hogy ő a legkomolyabb, de a Chelsea sokkal komolyabb stílóban nyomja. Oh my god, don't kill. Oof. Látszik, már a füleséről tudtam, hogy ő egy igazi gamer. Hát nézzük, milyen Optimus Prime-os füles van, beszarsz. Nice try. A konzolos gigacsedek így nyomják? Na nézzek, addig ott ültek, azért, hogy 10 lemenjen a gemből, az utolsó genekből. Oh my gosh. I don't know, man. Not that. I don't know, man. Hiszen nincs 3-genük. This is so cinematic. Látod, ott van olyan, mint hogy a brand new partot raktak volna bele, látod? Látod? Szóval minden gembe belerak egy ilyet. Amúgy nem volt annyira fasság, most így belegondolom, mert ugye több gem van még hátra, csak egyet kell beszerelni, szóval annyira nem volt rossz amúgy. Szerintem rosszul ítélte meg az elején. Elkapta. Bum.
So the add-on that makes us weakened when we complete the gen. Ó, van ilyen addó, hogyha a complete a gent, akkor weakened lesz, és ezért damage-elt egyből. Do not commit. Mondom, Jesse, ez nagyon tanulmányozta ezt a killert, nem viccel. I got you. We gotta go. We gotta go. We gotta go. Yeah, we gotta go. I'm We just gotta gonna go go get for real. vaporized real quick. Don't mind me. Okay, bye. Wow. So happy looking. Where's the door? Do you think It's he knows? like- Ha megvan a In második the hulla, basement. lemorizta és nem mutatták a morit. Vágott két embert és lemorizott és egyszer sem mutatták a morit. És azt mondja I Bex, hope the killer doesn't. azt mondja Bex, hogy én vagyok a Terrible Spectator. Oh, Does she not Konkrétan hear? lemorizta mind a kettőt, nem? we didn't know. Can you please take my corpse? You go to the basement. Somebody's like, no. By the ship? It's just vapor. Egyiket se láttuk szerintem. Oh, where? Oh, right here. There should be like a shoe or found something left, I the swear. shoe. I gotta go. R.I.P. Umfi. Yeah, I gotta go. We got to go. GG. Alright, I want the late Na game. nézzük, 9 perc maradt hátra, és még rengeteg mindenről kell beszélnek, szerintem nagyon elcsúsztak időbe. Wow, Alright. GG's. Yeah, good game, guys. Yeah, GG's. So that's all the time we have for today. Thank you all for joining me. For everybody watching at home, if you Lehet, want to hogy see more iriadom. from these Fog Whispers, be sure to give them a follow. We're gonna have their links in the chat if it's not already there. In the meantime, we need to keep the show on the road, so let's send things back to Dork and Justin on the couch, where we'll learn more about the upcoming. Aha, Bloodmoon most event. nincs idő elköszönni tőlük, mert elcsúsztak időbe. Ha mert mindig el szoktak búcsúzkodni, hogy hol találod meg őket, stb. Hey, Most I nincs am idő. not Justin. I'm not. Well, no, I am. You are. Hold on. though. Thanks, Peanuts. Very fun. Really quickly, we wanted to answer some more questions from chat and then keep the Aha, show Lili rolling Pina along. ügyes volt. We're getting close to 12 already. So, of course, people ask this. Will the unknown have a shirtless skin? Why do you do this to me? Behave, okay? Behave. Chill out. Okay. Concise What the and fuck? simple. Szia, Pingy. Which channels? Oh. Which channels will be streaming the Twitch drops? Well, the Twitch drops are on Twitch. Correct. And they're available for Shocker. any channel that is in the Dead by Daylight category and has drops enabled on the cast. Így van. Szóval nálam is meg Not like a tudjátok... specific subset of streamers, anyone who streams in the DBD category. Így van. Will the Iron Maiden t-shirts be restocked? Na de for csak the löksel DBD remélem maradok shop? le sokról? Ha Yes, már nem they will. hallom. Bár a végén vagyunk Those have gone egyébként. super well, which Majd again- most jön a Blood Moon, ami nagyon érdekes. Az új event. Az érdekel most nagyon. Will Twitch drops for Nintendo Switch be available as a code again? Azt szerintem igen. Yes, they will be available through promo codes just like Zold, we did last time. Billy, The first one ugyanaz. is dropping later today, and then the other two following throughout the week. Ugyanaz, mint a Again, I múltkor will say it kódokat again, kapnak a switchesek a dropra, mert ők nem Because tudják daylight nézni a savings streamen. just Vagy sem happened tudják, here in de... North America, which some parts of the world don't have yet, because this is how you run a planet, I guess. Nem So izgat? time zones are a little Nem messed up right lepődök now. meg. So to be clear, right now it is 11:53 a.m. Így In van. 7 minutes at 12 p.m. Eastern time, 7 minutes, that's when the chapter goes live. So if you're wondering, that's as clear as I can make it. But yeah, just hang in there. 7 more minutes and you can start playing. More minutes. And to that point, let's get the show rolling. What do you Yeah. So next we're going to go ahead and look at what we've got with the brand new annual event premiering later on this month No. in Dead by Daylight with Justin, Blood Moon. our senior product Ez manager. az, Justin. He's going to talk us through how we've got this amazing Blood Moon event. Nyomod, how Justin, we put it nyomod. in here, and you're in for a very bloody time. Nagyon kevés idejük maradt. Ez nem lesz idő mindenre, vagy ez tovább fog tartani akkor, mint 5 elcsúsztak. Na nézzük, az Upcoming Blood Moon event, ez a legizgalmasabb az új chapterön kívül, ez most fog jönni 18-án. Ez ilyen event még sose volt a DBD-ben, ez egy brand new event, soha nem csináltak még ilyet előtte. Kíváncsi vagyok, hogy mit raknak bele. Nem is tudtam, hogy kódokat kapunk, vagy csak partnerek? Mire gondolsz? A switchesek kapnak kódokat, mert ők nem tudnak Twitchet nézni, vagy hiába nézik, nem kapják meg a cuccokat. And I'm super excited to be welcoming to the stream Justin Banks, our senior product manager. Hey Justin, welcome to the stream. Hey, thanks. I'm glad to be here. Hey, Servus, everybody out there Justin. watching the stream.
What's I'm up, just man? happy What's to be here up? talking more events in DBD. Yes, and speaking about events, we've got a new blood-themed event, the Blood Moon event. And Blood, we've got the Buddha. Blood Rush, Blood Hunt, and Blood Feast, which are some smaller blood-themed events. But this is supposed to be our biggest blood-themed event. So can you walk us through that a little bit? Na nézzük. Absolutely. So, just like you said, this is supposed to be on a very different level than all of those others. But we're taking the core idea of those, which is earning massive amounts of blood points, and amplifying it even further. Úristen, Blood Gefi, points, ez csak a you're Bloodpointról going to fog like this szólni. event. Ez nagyon sok When the team Bloodpoint started lesz. brainstorming on this Krisztus, a while back, we were kapaszkodj. trying to figure out what the theme of our new event should be. Tehed, And we realized we never actually had a big one that was just about blood. We're a horror game. We've had the blood rush, we've had blood hunts, yes. but Lehet mindenfélét nothing húzni. to really get blood all in the matches. Kapaszkodj. To soak the trials in blood. So we decided it was about time, which brings us to our Blood Moon event that we're talking about today. Na, Alright. ne sittalkoljál And Justinnal, imádom a with this new csávot. event that's kind of coming in, Chill out, what bro. is it about the Blood Moon event that really sets it apart from the others? So like I said, not just the multiplier. This is a full Okay. event. So we've got Ez egy a full visual event lesz. overhaul, unique gameplay, a Unique community gameplay, element, community an element, event tome, so there's tons event of challenges tome, to play. challenge-ek plus lesznek, some very awesome rewards that I can't wait for players to see later. nagyon baszó At rewardok its core, lesznek. we really just wanted to create a event where every spring, the blood moon is rising in the entity's realm, and it basically rains blood points on our players. What the We want fuck? this to hands down be the best moment for earning blood points of the year. Ne every year. szopas! Ez jobb lesz, mint a Alright, well, szülinapi that event honestly Bloodpoint sounds awesome, eventből. but I think we need to know a bit more about how it works. Sure. So in matches Micsoda? during the blood moon event, players are going to find droplets that they can accumulate and then spend to create blood basins. Once a blood basin is created, a blood zone is then going to spawn for quite a large radius. Oké, lesz egy Blood And Zone. Both roles are going to be able to interact with this in some way. And now I must say that there's a period of protection. So after a blood zone is created, the opposing role will be able to destroy it once that protection period is gone. A másik izé, ez el tudja While the blood pusztítani. zone is there, killers are going to get an increased attack lunge distance, so they're going to be able Anyád. to attack even a little bit further. Még messzebbre tudnak But ütni a that comes at killerek. the cost of having an extended cooldown where you got to really wipe all that extra blood off Aha, your blade. viszont tovább tart majd a You've gotta cooldown. keep it Nagyobbat clean in the ütsz. Blood Moon event. De For tovább tart a cooldown a survivors, they're going to have killernek. their grunts of pain reduced, and their pools of blood are going to actually disappear even faster while in the blood zone. Aha, Now, if the oké. survivor is crouched, that's going to be even more. The grunts of pain are going to be reduced further, and the pools of Oké, blood olyan, mint hogy will disappear visszatérne a even régi Ironville, és gyorsabban tűnik el a Like I said, vér the majd. blood zone pool, A the blood blood zone zone-ba. areas are going to be really huge. So as you progress through a match, you're going to be running into them fairly often as more and more keep on getting generated. What's Aha. really cool though is for the person who creates the blood zone, they're going to get these benefits map wide so long as the blood zone is protected. Which is Oké. going to be fantastic. Szóval aki And no megcsinálja a matter who zónt, you ő are, mindenhol survivor or kapni killer, fogja. Everyone is going to get extra blood points for actions taken within a blood zone. Szóval a Blood Zone-on Then, belül if a extra player is using BP jár. Bloodshot Eye offering, És lesz egy those Bloodshot blood points are offering, boosted even further. és még több. All Oké. about blood points. Amit I'm kérdeztél, really looking Krisztus, forward to ez getting meg into lesz, a ez trial meg lesz. with Ez this. komolyabb lesz, mint bármi. I'm like so stoked right now. Meglepő, meglepő. So, De jó, just de kind jó. of tapping into that, because you were saying that collecting blood points is going to be a really big part of this event. What does Ez that nagyon, look ezek like nagyon for fognak players? örülni az emberek. So, like recent events, Blood Moon has its own event tome with two levels of challenges. But what really sets it apart from all those other ones is what we call our Blood Seekers Community Challenge objective. And that's going to create a community-driven blood point multiplier that is being continuously increased as players perform Blood Moon-related actions, which is creating Hagyjál már. blood zones. So the higher the progression, the bigger the blood point bonus is for Azt a everybody. kurva. And we're going to be maxing this out at a pretty high multiplier. Úristen, The ez faster hallod? we hit that Ez threshold, nagyon the durva. more everyone gets out of the event. Okay, well, I Ez love nagyon some community durva. goals. I'm really looking forward to this one. But correct me Jézus if I'm wrong. Mária. We are also adding a new special item just for Ez survivors, mikor? right? 18. Yeah. Új Every item? event that we do, we try to see what new items we can add that are meaningful for the event. So this time around, we've created what we call the Blood Sense Map. So when a survivor is using this, it will show you whoever is bleeding across the entire map. You'll see the aura of all the injured survivors, but it requires a sacrifice. When using the Blood Sense map, you also create pools of blood around you.
So it's a nice little bit of risk-reward involved. All right. And you were talking about kind of rewards. I did see some of the outfits that are kind of coming in, and they honestly look like they've already got their style like really nailed down for this event. Yeah, honestly, the art team has crushed it this time. This collection is amazing. The main attraction is all these event rewards, and we're extremely happy with the ones that we're actually having as outfits that you can earn from the event. So that's going to be outfits for Elodie and the Oni. They're fantastic. And Alicia will be along in the next segment to show these off and some more from the Blood. Úgy amúgy nagyon sokáig fog tartani a stream még. It's such a good collection. We couldn't let it go to waste. Ez szerintem még egy fél óra biztos, hogy lesz. Like especially for the Oni one, I'm really looking forward. De most már tudjátok, ha minden igaz, most már tudjátok venni az új DLC-t, meg a game-en belül. Is there anything else that you can leave us with? For sure. So the moment players log into the Blood Moon event, they're going to notice that this lobby is jaw-dropping. I think any dev that has during playtest has had extremely positive comments about it. As soon as they get in, the red Blood Moon and all these a very otherworldly vibe. It really takes players out of the forest that they're used to seeing and makes it feel like you're on another planet of blood. Ez amúgy nagyon sok BP, ez nagyon sok BP lesz. Elements to them, like themed hooks, generators. Aha, ezek lesznek a hookok. Ott van a generátor a háttérben. Now, this is our first instance of the Blood Moon event. Ez nagyon we are király. excited on using it as building blocks for the future. So we do want to eventually get it to the same level as Bone Chill, Haunted by Daylight, and Twisted Masquerade. So if you think this is cool, until next year. Just to cap off all of the cool stuff, I wanted to add a quick note on accessibility. So we know red can be challenging for our colorblind players. So we've taken some time to really ensure that the colorblind mode provides additional contrast to all of our new effects in this event, so everyone can have the same chance to fully enjoy it. Aha, de aranyosak a colorblindokra is figyeltek a színvakokra. Walking us through the Blood Moon event, and if you are excited to get into the trial for this, please be sure to log into the game on March 18th when this goes live. It's going to be from March 18th to March 31st, so mark your calendars and Blood, of course, and make sure to pop in to get all those Blood points. Ez nagyon but durva. Since we've been talking about the Blood Moon event, I think it's only fair to say that we should take a look at it. So let's go ahead and take a look at the trailer. Van trailer is már, na most figyelj! Ezt hallod, ez a best event eddig, amit valaha csináltak szerintem konkrétan. Bloodpoint szemszögből persze. Ez ahol, a kör, tudod, amin belül vagy. Azt a kurva, ez nagyon baszó. Most kéne egy Vampire Killer amúgy. Ez az Zodi skin. Hát felszarok. Anyád! Ezek Elodie. De jól néz ki amúgy. Azt a mindenit! Na jó, hallod, itt még a csármok is tetszenek, rohadjak meg. Itt még a csármok is tetszenek, ez egy ész volt, ugye? Úristen, nagyon vad. Ezt nem hiszem el, hogy fog itt PC-t venni amúgy? Nagyon nagy. Ez nagyon epic lett ez a trailer. GG. 18-tól 31-ig, na jó. 18-tól 31-ig megállás nélkül minden nap streamelek. GG. Előre hozom a Szombaton. Okay, let's go. GG. Na, upcoming collections. Már van update, bizony. De durva. Team up. Mehetnek majd a közös gémek szarásig amúgy chat. Hey everybody and welcome back to the couch after watching that Szia, Leila. amazing Blood Moon trailer. I am so Leilana, stoked to get into the igazából. trial. Like
it's insane. I want to rewatch it right now, but we don't have the time. We've got to talk Jól about érezted, Krisztósi, meg mondta neked, hogy szerintem nem, de igazad We're going volt. to be talking about the All Things Wicked collection that's coming into the game, as well as the Slipknot collection and the Blood Moon event collection. And to talk us through that, we're going to be sitting down with the associate art director, amazing Alicia. Welcome on to the stream. Thank you for having me. So, Alicia, like I said, we're going to just go ahead and start talking about the cosmetics. Sorry. So can you introduce everyone to the Blood Moon Sorry, event? csak ezzel I would love letöltöm. to. This was such a fun collection, and it really revolved around the question, can we turn blood into clothing? We wanted these outfits to showcase who these characters would be if they're absolutely blood obsessed. We have Michaela reimagined and transformed into a blood witch with her blood magic outfit. And the Skull Merchant still retains her dangerous elegance. Akkor ez nem Ace volt, hanem Vittorio. Vengeance collection makes it clear that her bloodlust has turned into a full-on blood obsession. And the Gambler's Rush outfit is still Ace. He's himself with his deck of cards, and he's got his funky hairstyle. Nem, Ace, akkor mégiscsak Ace. Akkor mégiscsak Ace. More likely than ever Akkor jól gondoltam először. on red. Ja, nem figyeltem, and finally, sorry. we have the Doctor's blood shock outfit. Először Ace-re gondoltam, de itt úgy néz ki, hogy Vittorio. These vials of blood all attached all over his body to power himself. And those are the outfits in the store collection. Okay, but we have two free outfits that you can earn through the event tome for Elodie and the Oni, which we've also put a ton of love into. For Elodie, we came up with a bit of a seafaring theme because she's from an island nation. And for the Oni, we already know that he's blood obsessed. So we took everything about that element of him and just cranked it to 11. Ezt imádom, amikor ilyen bele van izélve a bőrükbe, ilyen cuccok, tudod. Van ilyen spirit skin is, az egy első killer skinem. I'm honestly so excited to be running away from the Oni with that cosmetic. It's insane. But just so we can kind of shift our focus over to the All Things Wicked chapter, can you tell us about that collection coming into the game? Sure. Let's start with Sable. For her, we're introducing two collections. First, we have the Sable Essentials collection, featuring two rare Látod, itt az a fegyver, amit mondtam neked, ez nagyon tetszik. And then we have the Inner Monster collection, featuring the Leather Helion and the Leather Firebrand outfits, both very rare. All right. I mean, just from the names alone, I'm really looking forward to it. I mean, Sable herself is also just an essential person. But can you tell us a bit more about the inspirations for these designs? We really love Sable's vibe in general, and we wanted to showcase her connection that she has with Michaela. This is another really strong, interesting female character that we hope that our players will love. And of course, she's our first unofficial goth character, which is so much fun. These two collections are two very different plays on that style, and how Sable makes it specifically her own. Just because she's a little goth, it doesn't mean that she needs to be terrifying. Sable might be a little rough around the edges, but honestly, she's so very kind and so selfless. She went into the fog on her own accord to try and save her friend Michaela after all. Igen, Sable a kevés karakterek egyike, akik önszántukból jöttek be az Entity birodalmába, hogy megmentse a barátját, ugye Michaelát. Right. You hope you have those friends, right? But now, so let's go ahead and shift over to the unknown. So, a killer we know next to nothing about. How did you guys manage to make the outfits even creepier? And I honestly don't even see how y'all did that. Például a Plague Levy. Plague is ilyen. For starters, we treated the unknown like it could be any citizen of Greenville. So while the character's basic form may appear as male, we didn't limit ourselves to age or gender when it came to thinking about their cosmetics. We wanted to play with that sort of analog horror theme of finding horror in familiar things. So we turned it into a high school cheerleader with the Greenville Pep and Greenville Cheer outfits, both rare, for the Unknown Aberrations collection. Then we also turned it into a grandmother with the very rare eyeless woman outfit for the Shop Till You Drop collection. And it's interesting just to see how much this killer can transform. And I think we managed to go into pretty unsettling directions with this collection. Yeah, I think unsettling is pretty much of an understatement. Igen, azt nem tűnt fel, hogy fogszabályos lenne. But since we've been kind of talking about those two amazing collections, now let's go ahead and talk about Slipknot coming into Dead by Daylight. Nem, nincsen Michaelának és Sable-nek lobby voice-a. Legalábbis a PTB nem volt közös lobby voice-uk, hogy meglátják egymást. Can you tell us a bit more and give us a little bit of a preview? For sure. This collection features 8 outfits and 7 masks. So
I'm sorry. Seven masks az egy and one full Ghostface, vagy outfit egy... featuring the subliminal menace for the Legion, turning him to Slipknot's DJ Sid Wilson. We really wanted to make him feel like a part of Dead by Daylight, so we went all in on the flowing robes and making sure that we nailed that scary mask that he wears. All right, so what about the band members? You said that we created some masks for them. Absolutely. So we wanted to do a proper homage to all the core members of Slipknot. And we tried to make sure that they turned out as creepy in game as they are on stage. And of course, we stayed faithful to their designs, but with a few small alterations to suit the killers that we were matching them to. Mm-hmm. So we have the metallic grill for the Wraith, based on guitarist Mick Thompson. The dominant eye for the Death Slinger, Ja, based on hátul az guitarist Blight. The Balleg Grim hátul. Circus for the Clown, based on custom percussionist. Aha, a fegyveréből szerintem Sean biztos, hogy Crown. Blight. And engraved flesh for the Meg a hillbilly, based vállából. on bassist V-Man. Ashen Quake for the Trapper, based on lead vocalist Corey Taylor. And the Zipper Mouthpiece for the Doctor, based on Nagyon Slipknot's basszó. unknown keyboardist. And finally, the molded visage. Középen, és ki van középen a késsel? Ő kicsoda? Myers, mert akkor beszarok, de nem hiszem. Thank you so much, Leisha, for walking us Ghostface, vagy through all of ki? those collections. I'm honestly so excited to get my hands on like everything. Ő Honestly, Legion. like, can I get the money behavior? What Ja, we're és akkor looking, Wraith volt legjobb we've done oldalt an itt. amazing look at that today. Ő volt Thank you so Wraith. much for talking with us. Now we're going to be shifting to kind of talking about the upcoming design updates coming to Dead by Daylight. But before we do that, make sure that if you saw any of these amazing pieces that you wanted to get for the Blood Moon collection, that you're going to have to get it during the event, as this is time limited. So make sure you get your hands on it before they disappear. Or I'll be the only person out here looking really nice and blood stuff. So we'll see you in the next segment where I'm sitting on the couch with Eric to talk about future design. Aha, én is azért szartam, hogy most mondom, Myers-et behúztak egy ilyet, meg összefúgyozom magam. Ilyenkor rossz a neted? Sajnálom, bro. De egyszer megvásároltam már, mert nálam még nem jelent meg a Steam Shopban. Valaki ezt meg tudja erősíteni? Szerintem megvásárolható már. Szerintem egybe hozták a kettőt. Aha, most attól nem kell egy órát várni a DLC-re, mint régen. We are going to wrap things up. We got a couple questions. First, I want to say thanks to Justin and Alicia. Those were awesome segments. We always love having them on the show. Those cosmetics are looking so good. Én is újra esetleg a Steam-et. Cool. But we do have a couple questions we want to address before doing the design update. So first one, can the Weaving Spiders perk stack with brand new part? Sorry, like the toolbox add-on. Yes, it can. All right. Oh. Easy. And how do the blood points for the Jaj. Blood Moon event compare to the blood Stack-el a... points you can earn ez nem during lesz the oké, anniversary? szerintem. So Ez the nem lesz anniversary oké. requires offerings to get bonus blood points, which can be used year-round if you keep them. I know I'm a hoarder as well. Whereas Blood Moon will inherently boost blood points through Blood Zone actions and the Blood, brand new part, az új Blood Seekers perkel. community multiplier. Fantastic. All right, so we are going to update you now on our upcoming design update roadmap. It's the word update multiple times. Not a lot has changed, which is good. Honestly, when you present a roadmap, that gets shorter and shorter each time we do an update because it's sticking to the roadmap. But there were a couple things that changed that we're going to talk you through right now. Na nézzük a If you've been roadmap-et. following along, you may have noticed that we've made some additions and subtractions this time around. Mangled. Blood Web improvements are moving forward as part of the All Things Wicked release. Happy Country's demo clan for further Doki. details. For Igen. killer tweaks, the increased speed while holding a hatchet for the Huntress was tested in the PTB, but that has now been reverted for a live release, and we appreciate Ezt innen vegyük már ki, srácok, ezt innen töröljük már le. Halló, már a múltkor se tetszett. Items of focus just for the time being for the April to June window. This is really due to programmer bandwidth, as the team has been working a lot more in the recent weeks on more modifiers coming to the game, as well as some other surprises I definitely can't talk about yet. Yes. So as for what's coming up, we've got the Dead by Daylight next tome coming in April, followed by our next stream, which is going to be the 8th anniversary stream. Mondtam nektek, hogy jön az Adranert, So keep following Dead by Daylight socials for dates and details. Nekem is bejön az a párna. Yes, and thank you once more for joining us. This is a ton of fun for all of us. I'm so glad that you spent the time with us here today. Aha, az lesz, Evelyn, az lesz. It's past 12. So the chapter is available now. Akkor go. So go enjoy Játszani. All Things Wicked.
enjoy the Blood Moon event in a couple weeks. Our new cosmetics as well and more. Head over to deadbydaylight.com for more details on any of that stuff. And see you next time, I think, yeah? Yeah, so thanks for hanging out with us, and we'll see you in the fog. Take care out there. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Jó, akkor mehetnek a Twitch droppok is. Innen lelépünk a csába. Bum, köszönjük szépen a streamet, nagyok voltak. És megnézem, hogy áll az update-em, közben elkezdtem, le is töltött az update. Jó, akkor mielőtt még belépünk, én azért megveszem a DLC-t, jó? Egy kis türelmet addig a hölgyektől, uraktól. All things, aha, 7 euró Steamen, 7 euró, az nagyon jó ár érte. Let's fucking go. Kérlek, adj meg egy valós dátumot. Miért nem hiszitek el, hogy 2021. január 1-én születtem? What the fuck? Miért nem hiszed el? Hát esküszöm a bablevesre. Dick, bizalmatlan a Steam, bizalmatlan a Steam. Még régen jóba voltunk. És meg lehet venni gémen belül is, így van. Így van. Gémen belül is sárdél is meg tudod venni. Én mindig a DLC-t veszem, mindegy, hogy miért lehet megvenni, mert ezzel támogatom. Ezzel támogatom a deveseket. Ahogy ti támogatok engem, én pont ugyanúgy támogatom a deveseket. Pup. Kozolon később jön a frissítés. Nem hinném. Egyszerre kéne, hogy mindenhol jöjjön. Ha csak nem valami problémába ütköztek. Meg is vettem, lépek is be a játékba, és akkor beszélgessünk chatben. Mit szóltok? Mit szóltok ehhez a streamhez? Ezek nem Mikkel Skinek tesó, ezek mind Sable Skinek voltak? Én mondtam, hogy szerintem ezek Sable Skinek voltak, aha. Mert ugyanúgy nézett ki, csak más haja volt, ugye, meg ilyesmi. Hát kíváncsi vagyok. Rengeteg kont is van, kova, rengeteg. Ingyen élő vagy? Hát figyelj, megértem. Figyelj, én se tehettem meg mindig. Volt olyan időszak, amikor egyáltalán nem tehettem meg, hogy megfizessek ilyen dolgokat. Még 7 eurót se. 3 évig voltam munkanélkül, úgyhogy pontosan tudom milyen. Ezt nem feltétlenül hívnám ingyen élésnek. Bár én ingyen élő voltam. Ha tehetem, én mindig támogatom. Hogyha tudom, akkor megteszem. Ha nem tudom, nyilván akkor nem teszem meg. De ha tudom, megteszem. Viszont akkor a timer az nem működött jól, nem? Mert a timer még nem írja, hogy megjelent volna. Szóval ők se tudják, hogy mi van, de arra a timerre már nincs szükségünk. Mi ez a bloodos event? Azt a mindenit, tesó. Jó ég, jó, beszéljünk az eventről. Hát összeszarod magad. Pont Krisztuszon szerintem ma délután kérdezte meg, nem, hogy lesz-e valami Bloodpoint offer? Mondta neki, Krisztus, ne legyél már hülye. Hát nem lesz olyan basszó, mint a szülinapi event. Mindig a szülinapi event a legjobb. Majdnem ki is bannoltam, elküldtem az anyjába, elkezdett sírni, minden baja volt, mondtam, legyél már férfi, és nem foglalkoztunk vele. Erre ma este kiderül, vagy délután, késő délután, hogy olyan event lesz, hogy soha életünkben nem lehetett ennyi Bloodpointot kihozni, mint most. Nem tudom, hogy mennyire sok az a sok. Ja, ez a trailer. Csak az, hogy szerintem nem lesz hangja, mert nekem nincs hanga izén, amikor elindítom, ugye? Van hang? Nézzük meg, hogy van-e hang. Szóval, még mindig csolog a könnye, így van. Szóval egy olyan event lesz, mert ugye vannak ilyen blood eventek, ugye amikor másfélszeres szorzó van, akár kétszeres, sőt, ha jól emlékszem, egyetlen egyszer volt 3-szoros szorzó, de az nagyon régen volt már, és kiderült, hogy ez a Blood Moon event, ez lesz a legkomolyabb Bloodpoint szerzős event, ez komolyabb lesz, mint a szülinapi, pedig a szülinapi az mindig a legdurvább volt, úgyhogy szerintem lehet, hogy nem térnek vissza a torták egyébként a szülinapkor, mert már úgy lehet, hogy nem lesz értelme, úgy gondolják. Szóval úgy kell elképzelni, hogy lesz egy event, rendes lesz új, láttátok a lobbit, remélem, hogy láttátok, olyan lobby lesz, hogy összeszarod magad amúgy, nagyon durva lesz. 18-án kezdődik, 31-ig tart, szóval lesz egy kis időtök. A Skinek, Jézus Mária, de őszintén, amúgy, de most halálkomolyan, hát hogy néztek ki a Skinek? Nagyon baszók voltak, szóval lesznek hozzá nagyon durva Skinek, de ami a legfontosabb, hogy ilyen offeringeket fogsz tudni hozni, ami megnöveli a Bloodpoint szerzés lehetőséget, nyilván nagyon sok Bloodpointot lehet belőle kiszedni, plusz lesz hozzá tóm, úgyhogy lesz hozzá 2 szint, tudod, amit lehet csinálni, és visszatérnek a community challenge-ek megint, és azokat, hogyha csinálja a community, szóval minél többen játszunk, minél gyorsabban haladunk, az még meg fogja szorozni a BP-t, szóval minél később fog tartani az event, annál több Bloodpointot tudsz kiszedni majd. Szóval ilyen über sokat lehet kiszedni, én nem tudom, hogy mennyit, de szerintem az event végére lehet összeszarod magad, és egy ilyen 1 millióval fogsz kijönni, vagy 500 000-rel, amit soha nem volt előtte. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy mennyire sok az a sok, de nagyon sok BP-t lehet kihozni, és a mechanikából, amit megértettem, valamit csinálni kell,
hogy valami történjen, ami kialakít egy ilyen blood kört, egy ilyen vérkör, lesz egy ilyen blood zóna, és azon belül még több blood pointot lehet szerezni, és hogyha azon a zónon belül vagy, akkor a survivoröknek kisebb a hangjuk, kb. Úgy képzeld ezt, mint a régi Iron Will, szóval még komolyabban el fogja tudni rejteni a sérült hangodat, és a vér hamarabb fel fog szívódni. Ha googolsz, akkor még gyorsabban nyilván, mint ahogy most is, vagyis hát még halkabb a karakter. A killer pedig tovább tud majd láncsolni, egy ilyen beépített coup de grâce-szerűséget képzelj el, amivel viszont a hátránya az lesz, hogy tovább fog tartani a cooldown, szóval tovább fogja törölgetni az extra vért a fegyveréről, szóval messzebbre ütsz, de tovább tart a cooldown, és aki csinálja a kört, annak az egész mappon érvényesen. Szóval, ha a killer megcsinálja, akkor az egész mappon, és szerintem a survivor, aki csinálja, neki is az egész mappon érvényesek ezek, viszont cserébe a másik oldal el tudja pusztítani. Szóval valahogy tönkre tudja tenni ezt a vérkört. Arra is lesz lehetőség, akkor most már nem lesz capped a BP? Hát szerintem amúgy lehet, hogy kiveszik a cappet, vagy megnövelik erre az eventre. Mondjuk arról nem beszéltek. Szóval nem tudom. Arról nem beszéltek, azt majd kiderül. Na akkor jókor térek vissza a DBD-be, azt tudta, hogy a legjobbat választottam. Én pont lemaradtam arról, amikor néztek, mert tanultam, meg ettem. Ezt vissza tudod majd nézni, Kova, egyébként. Szerintem YouTube-ra is fel fogjuk tölteni, meg itt Twitchen is vissza tudod nézni. Sajnálom, hogy lemaradtál, de örülök neki, hogy a tanulást azt előtérbe helyezted. Szóval meglátjuk. A hű barátot láthatjuk a képernyőn? Szerintem azt muszáj azért csak szülinap és szülinapi torta tartozik? Lehet, aha. Szerbusz Wolfi. Meddig van ez az event? 18-31-ig. 18-31-ig. Kéne neked a Blood Point? Akkor ott mindenképp jelentkezzetek majd be, meg játszatok sokat, ha tudtok. De többet is lehet, nem azt mondták? Én nem emlékszem, hogy ezt hallottam-e volna. A papírsleg meg tudnám mutatni, majd az unknown skinjét? Nem, direkt nem fogom megnézni egyik skin se. Hát persze, hogy megnézzük. Ez az új lobby. Rakok egy kis hangot. Más változtatás itt szerintem most nem történt, ugye? Nem? És természetesen rárepülünk az új skinekre, megnézzük őket. Úristen, mennyi skin jött, te jó ég. Te jó ég, na jó, nézzük meg. Ez tűnik az egyik legjobb skinnek amúgy. Nem rossz. És ez nem egybe van ez a skin. Nem kell egybe megvenni. Külön is meg lehet venni, ugye? Csak a felsőt, vagy csak a fejet, ha akarod. És van ez egy másik színbe is, ha jól látom. Van pirosba is. Vadulós amúgy. Scepter, bizony, köszi a 3 sziket VNK. Azok a killer skinek? Jézus, mindjárt megnézem. És akkor van neki még egy ilyen skinje is. Ez a hajon kívül szerintem über baszó. A haj az nagyon nem jön be. Ez turpi, vagy minek hívják? Turpingolja a haját, vagy mit csinál? Ezt lányok majd megmondják. Vagy a szakértők. De a haj ez... Amúgy? Varga? Mit szólsz Mikéla után? Ő Mikéla csak nagyobb csomaggal van megáldva. Azaz, tupér, mondtam én, hogy hallottam már ezt a szót. Van voice line benni, uram Isten, az a hang, voice line, mármint hogy Mikélával együtt, mert a csajnak van voice line-ja, de Mikélára nem reagál, legalábbis a PTB még nem reagált. Van egy ilyenünk is, ez az alapszkin átszínezve, egyébként nem rossz, szerintem ez se. Ez is van. Úgyis ez tényleg nagyon jó lett ez a karakter, basszus. Lehet rá pénzt költeni rendesen. Aha, ezt tetszik a legjobban, a szürke a kedvenc skinem. Vagy színem. Nem rossz. De talán ez jött be a legjobban a hajan kívül. Ez a nadrág. Fehér felsővel. És itt a haj változik? A hajszín változik egy picit. Ja, a sminkje. Meg egy picit, aha, beszíneződik a haja. Nem rossz. Na nézzük a többit. A DLC-s jár valami recolor? Mindjárt megnézzük. És akkor ezek a killer öreg ember skinek. Hát megmondom őszintén, hogy ez lehet, hogy hülyén néz ki, de nekem tetszik. Jaj, ne azok a csöcsei. Oh shit. Megmondom a frankót, a fej nekem nagyon adja, nagyon creepy, és a fegyvert már nagyon vártam. Nagyon tetszik a balta, de ez a fegyver is nagyon jó. Bár egyébként jobban tetszenek a Choice-nak a skinjei, szóval ha már... Jaj, kapott egy ilyen fegyvert is. Akkor már eleve nagyon sok fegyver bejött hozzá. Meg ugye a balta. Úristen, de vadul néz ki ez a... Ez is, ilyen tüzes. Basszus, ez nagyon sok, nagyon jó skin. Költenem kell a sárdot, mi? Shit. Jó, most tényleg nagyon kitettek magukért amúgy, ez tényleg egy nagyon vadulós Scepter lett. Innen jön az a skin, ugye? Innen jött be a másik fegyver. Igen. Hogy néz ki? Különböző cipők is vannak rajta. Tesó!
Én azt mondom, hogy legyünk őszinték. Ha mainelni fogjuk ezt a karaktert, stílusosan fogjuk mainelni. A sárt milliárdos bele is kezdett a kördésbe. Várjak? Dehogy várok. Ott a szőke is. Az is vad. De szerintem ez egyértelmű angle. A szőke egy picit jobban néz ki. Jesus Christ, bro. Hoppá, eltűnt a feje. Jól van. De miért? Mert megtehettem, tesó, mert megtehettem. Figyelj, hogyha... Ha szeretnéd tudni, hogy miért, akkor elmagyarázom röviden neked egy pár szóba, hogy miért, jó? Figyelj, megmutatom. Hogy miért. Egyrészt ezért... Nem mondod. Egy pillanatot kérek. Ezért... Ez az egyik oka. Én gyűjtő vagyok, te ezt nem értheted. A másik oka, az pedig ez. Egy újabb remek darab a gyűjteményemben. Nem übereli ezt a skinemet, ez az ultimate kedvencem. Nem übereli ezt, de nem rossz. Jó reggel, Pinky, jó reggelt. Na nézzük, hát ez egy nagyon nehéz map. Kösz szépen, Leila, hogy már a 200 bitet. Nyomod. Na nézzük. Meg is van az első. Megpróbálok most kevesebbet lövöldözni. Csak olyan helyzetekben, ahol mondjuk fix. Most nagyon jó lesz az ablak itt amúgy nekünk, mert egyből megsérült. Egyből rá tudok menni, és már gyorsulhatok is. Nice. És itt lesz a terrorrádiuszom. Szóval azt a Jen nem annyira fogja majd csinálni szerintem. Piris, így kell felzárul akkor? Let's go. Aha, igen, vannak Twitch droppok. A jó cuccokban nem vagyok biztos, amit mondtál, de vannak Twitch droppok, ez kétségtelen. Ezzel sokkal könnyebb lesz, hogy nem pattan olyan nagyot amúgy actually. Azt mondom, hogy nagy pattanás jó lesz, de szerintem ez jobb lesz. Yes! Easy peasy lemon squeezy. Yes! Na most vagyunk nagyon döfibe. Azt, hogy az fölé átlövök. Jó, is kapta. Nem rossz. Yes! Big hit. Very big hit. Elhamarkodtam, meg kellett volna nézni, hogy hova megy. Ne nézz, akkor nem szabad engedni, hogy nézzen. Az baj, most már tud eleget nézni. Shit. Te is néznél titokba, Csajci, ha? Adom. Eljövök ide. Nem is... Oh? Lent van? Szerintem lehet, hogy lent van. Senki? Nice! Csattant. Nice, és akkor most mehet a down. Jönnek neki tékelni. Oh, basszus. Unlucky. Oh! Cookie!
Nagyon szépek voltak a downjai. Mindenki volt már húkja? Voltunk már ezen a lányon? Én nem emlékszem rá. Miért akartak neki ennyire tékeni, ezt leszabotálja? Úgy látszik, hogy nem. Fizetek a kapok speciál lábképeket? Fizetsz érte? Jó, hát akkor ismered, tudod, ott van a kép alatt, hogy hívják? Stream alatt ott van a PayPal-om, jöhetnek az összegek, és minél nagyobb az összeg, annál komolyabb lábképet küldök neked a karakterről. Kapta? Ó, le is ugrott. Nem engel szerintem. Ez már annál inkább, de lejött róla a cucc. Hopp hopp. Hopp hopp. Nem kapta el? The fuck? Nem kapta el. Szép volt. Teleportálnék, de nem enged. Alszanak a mocskosok. Ott van, hílelnek? Öj, láttam, hogy errefele szalad. Kapta halt. Kapta halt. Dead. You dead, bitch, you dead. Coming at you. Azért is plusz pont jár, let's go. Oké, nice, nem rossz. Szörvi ellenes build kellene? Van ilyen, hogy szörvi ellenes build? Miért valamelyik nem szörvi ellenes, vagy hogy érted? Köszépen, Jedi. Ja, neked tetszenek, ahol már nincs sok cuccod. Örülök neki, örülök neki. Jaj, bazd meg, hát én jobban beszarok, mint te. Nem úgy, ahogy szerettem volna. Nem úgy, ahogy szerettem volna. Ott lenn már nincsen paletta. Nincs bizony, jól van. Hallod? Bex ellen játszom? Csak kérdezem. Csak kérdezem, vagy ez nem a mi Bexünk. Most hiszem, hogy Bex volt, akit leütöttem. The fuck? Te vagy az Bex! Hova menjünk? Az baj, itt vannak ők. Itt legyen a terrorrádiuszom, várjál. Bum. És menjünk el oda. És hogy fogalmuk sincs, hogy hol vagyok. Itt van valaki, hogyha valaki tudja, hogy itt vagyok. Nézzük. Gondolom meghílelik egymást. Bam! Meglepi! Ez nagyon jó ez a build nekünk. Szedi szét a cuccomat, nézd! Vagy akarta, túl gyors voltam. De láttam, hogy megy szétszedni a cuccomat. Bam! Kapja az arcba. Sheesh, bro. Jaj, nem jó, aha. Tökéletes. Nagyon undin néz ki. Hát nekem adja amúgy. Nekem adja. Weirdul néz ki, ezt tuti. Bum. You dead, bitch, you dead. Másik irányba pattant, az baj. Ebbe is beleizélek. Szia, Afterhun! Nem, több skinnel jött, csak ez volt sárdér megvehető. De több skinnel jött. Meg ennek is több verziója van. Szépen eldodzsolta. Jó, valamiért ledobta a gátpalettet? Bex. Halló? Kapta. Júj, de close volt. Kiugrik? Nem.
Á, nem oda ment, ahova kellett volna, várjál, addig nem tud lenézni. Leugrott. Stream snipe genyó. Pont leszette. Pont leszette. Jó. A szörvéri meg jobban vagy a killer? Mind a kettő szerintem nagyon megéri. Ez egy nagyon jó chapter lett, nagyon jó változtatásokkal, szerintem mind a kettő nagyon jól megéri. Bum. Úgyhogy gyorsabban mászát is tőzpetek, egy gyorsabban regálsz Miss Kickből. Lezárt a Zeneket pölöl? I see. De most adeptelünk, úgyhogy csak ezzel a 3 alapperkével játszhatunk, úgyhogy igazából nem számít most. Oh, jaj. Jó, itt lesz a terrorádiuszunk. Scum volt, bra. Lelassult. Hiába volt izéje. Elkaptam. Nem jön a húkra? De ment a húkra, csak már mögöttem volt, basszus, pedig nagy lehetett volna. Szia, Honi Márk, szia. Mikor ez a genes perk egy Myers-ként összejöhet? Aha, az nagyon vad, egy Myers-en nagyon vad lesz, hogy elrejted a terrorrádiuszodat. Azt tudja, hogy ez nagyon erős lesz Myers-en. Ó, meg is sírelte maxosan. Ide jövök, mert innen szerintem hát nem számítanak rám. Basszus! Fuck! Nem abba a lockerbe volt. Csak azt mondta, hogy locker, de szerintem ez nem az a Bex, nem? Csak nem menne lockerbe. Oh, elkaptam! És most ugrott le. Tesó! Az mekkora lövés volt. És még ő is belement. Nice. GG. Deflegma. Nice. Big. Szerbusz Zolt, szia. Ahogy ma a szegrényt nyitogatsz, akkor szerintem négynek használtad a Xenomorphnak az addonját. Nem használtok addon, pláne nem használtok Xenomorph addont egy ilyen killeren. De ez egy challenge, ez egy ilyen Adept a Steamen. Itt nem használtok semmit, csak a 3 alapperkét. Nem rakatok be se negyediket, se semmilyen másmilyen perket. Meg látszik, hogy most abban sokat valizol, vagy hogy többet? Pedig szerintem egész pontatlan vagyok. Szerintem a PTB-n pontosabb volt, amikor játszottam vele már egy ideje. Ah, fuck. Hát itt meghaltál, baby. Megvan az adept, amúgy megvan az adept. Valószínűleg, ha csak nem megy ki a hedgen. Semmi baj. Nem tudom, mik ezek a Bex utánzatok Steamen? Én sem amúgy. Szia, Elixon. Szia. GG. Jó. És utána kezdtem is a buildeket, amiket ajánlotok, azokkal a buildekkel fogok játszani. Jó lesz. Aztán végén levezetünk majd Survey-be, és megcsináljuk Survey-be is az adeptet. Jó, a kérdés, hogy hol hagytam a choice-it. Valahol itt snipe-oltam le, ugye? Aha, de arra is, hogy nem kúszott el amúgy. Respect, bro, respect. És hogy könnyen fel lehet akasztani. Mi történt Vinzel? Valamiért kikapcsolták. Nem tudok róla, hogy milyen bug volt vele. De valamiért kikapcsolták az öreget. Fú, amúgy nagyon közel volt. Ennyi múlott a game, amit itt látsz, generátor. Ez már volt vagy 85%. Jó, adom. Le akartam tölteni az arkat, 3-tól azt töltöttem, de nem jön le könnyen. Ja, mert szar a Steam. A Steam az nem szar. Maximum a Steamed. Lehet a Viktoros bug? Mert nagyon sok bug van vele, nem tudom miért pont most kapcsolták ki. Meg is szereztük, nice, GG. A killer igen. A killer adept megvan. A szörvével még nem játszottam, most játszom vele először a PTB óta.
Most vettük meg rá a színeket, most készültünk el. Nem tudom most mi a neve, de tudom, hogy létezik, és használtam. Aha, tudom mire gondolsz, igen, igen. Meg vagyok vadulva. Amúgy nagyon jól néz ki ez a szem. Kis rózsaszín, kár, hogy ez nem piros. De nem rossz. Jól nézünk ki. Adom. Szexi a lány. Elállítottam a izémet? Aha, elállítottam véletlen mi az? DPI-omat, annyira megvadultam. Előbb most mentem egy 17-es Huntress, a fele lobby DC-zet. Annyira kiégnek tőle az emberek? Ha ennyire kiégetős, akkor viszont biztos, hogy vissza fogják csinálni. Zseniális ez a zene? Középen drakszom az 5-ös streaket. Ezt majd a fekete szoknyával csináld? A fekete szoknyával? Ezt a setupot? Már 2 drop megvan? Akkor mindjárt a végén vagy. Nagyon rossz állt a szene. Én azóta nem survival-eztem, mióta bejött ez az update, szóval kíváncsi vagyok. Hogy mennyire vészes. Hál' Istennek a speedet elvették tőle, Hassan. A speed az már, amikor felhúzza a headshot-et, akkor a speed az gondolom a Goosebump videóban még benne van, hogy akkor gyorsabb, de azt is visszacsinálták, szóval az sincsen már. Nem tud gyorsabban mozogni. Szia Loven Starker? Starker? Köszi, szia. Köszi, nem tudom, mit köszöntem meg, de köszi. Bubi, imádom a Bubit. Ja, ezt a táncot. Így is rossz nagyon? Én még nem játszottam ellene. Úgyhogy azt nem tudom. Csak elértem még a streamet? Bizony, még bőven elérted. 9-ig itt vagyok. Ma nem lesz viszont This War of Mine. A mai nap nem tudunk este játszani vele, de holnap folytatjuk a sztorit, ugye, hogy haldoklik a csávok, bár alig várom. Ma csak DVD-zünk, mert ma jelent meg az új chapter, úgyhogy bedurranunk a dolgokba. Jó, én szerintem megoldjátok, ugye Zozó? Megoldjátok, nem? Én megcsinálom azt az új kört. Főleg ha buba van, akkor még be is merem vállalni. Megcsinálom, és akkor az összes gembe kevesebbet kell majd vele tenni. Nem hoztam itemet hozhattam volna egy toolboxot. Majd a kövibe. Oh shit. Szarba vannak a srácok. Ezeket kérted volna? Unrelenting, Enduring, Discordance és Surge? Nem rossz amúgy. Nem tudom, csak azért éreztem. Mert benne volt a csalt, mert én 10 cheatet dodge-oltam és nem is reloadolt. Utána nem tudom. Mert lehagytam? Aha. Remélem Zozó megoldja. Nálam is vannak badge-eid amúgy, Varga. Nincs gond a badge-eid, de szerintem Zozónál van valami furaság. Jó, mint láthatod, nem kevés idő. Megcsinálni a kört, rengeteg időt emészt fel. Úristen, veri sok idő. De megéri. Olyan, mint hogyha minden gembe lenne egy ilyen... Ne tudom, a brand new part az mennyi stacket ad hozzá? Vagy mennyi stackkel lesz rövidebb a Genesis? Ez nem tudom a brand new parthoz képest mennyi, de mindegyik gembe belenyom egy ilyen brand new part-szerűséget. Gyorsabb egy self-care? Mi? Ennél? Ja, igen, ennél biztos, hogy gyorsabb egy self-care, ja. És hogyha megszakítod, hogyha felállok, vagy megszavar a killer, akkor ez visszamegy a nullára. És előről kell kezdeni, szóval nagyon időigényes, nagyon nehéz megcsinálni. Ha kell, akkor több szervit is le tud foglalni, és ha a killer megszakít mindeket, akkor GG. Nem kap alertet, nem. Csak hogy olyan perket használ. És egész gamere leszek broken. Soha többet nem tudok meggyógyulni majd. Na nézzük. Nézzük. Mi a helyzet, csacsik? Mi a helyzet? És nézd, most ide jövök a jazz, és látni fogod. Látod? Annyival kevesebb kell. Szerintem a brand new part is ennyi, nem? Ez szerintem ugyanannyi, mint a brand new part. Mi az? Ja, híleljelek meg? Jó, meghílellek. Szóval szerintem ez ugyanannyi, mint a brand new part. Közben Evelyn szenved.
Szóval még egy brand new partot is bele tudsz nyomni, sőt, még egy sok-sok brand new partot bele tudsz nyomni. És ez minden genre, az összesre érvényes most, amit csináltam. Kicsit kevesebb, mint a brand new part, igen? Ez egy killer perk lényegében? Hát nem, attól függ, ha gyenge vagy, ha rossz szörvű vagy, akkor igen. Akkor nagyon meg tudja fakkolni a teamedet, ha jó vagy. És odafigyelsz, hogy honnan jön a killer, még akkor is, amikor undetectable. Akkor bizony nem. Tudja, hogy én vagyok a bűnös, úgyhogy szerintem engem fog kiutálni. Nem engem utál ki? De... És nem. Buba! De jó, rengeteg időt emész fel, igen, ezt nagyon ügyesen kell csinálni. Ez jó játékosok kezében nagyon erős fegyver lesz. Meg a trigenezésnél is nagyon hasznos lesz. Ó, már be is tudta fejezni. Viszont Evelyn ez ki lett tunnelözve a csába. Csók anyádba, mondta neki a killer. És Evelyn többet nem látták. Ott is ilyen sárga volt a vault? Nem vagyok benne biztos. Meg már múltkor feltűnt egyébként azt hiszem Wolfinak, hogy már vannak olyan vaultok, amik előtte nem voltak sárgák. És most már azok. Hogy még látványosabb legyen, hogy itt át lehet ugrani. Jó, most hasznos leszek és leszedek egy totemet. 4-es Sable csicsadt a basementben? Neked úgy tűnik? Szerintem ez pont ugyanannyi, mint a brand new part, de mindjárt elolvasom. Sok pontod lett? Nem tetszettél a bubesznak. De mitől ilyen egyébként undetectable a csávó? Arra vigyázzatok, undetectable-ből jön. Nekem nagyon bejön ez az új szörvi, nem cserélem le. Katit, meg ne, de ezt is fogom használni, vagy őt is volt használni. Ott jön, nézd meg a kis uncut. Egy hiba, and I'm dead. Így van, ezt le kellett volna dobjam, utálom ezt a helyet. Ezt le kellett volna dobjam. Egy hiba, and I'm dead. Viszont cserébe nagyon sok gen hamarabb elkészül. Legalább csak az első húkom. Legalább addig gyorsan megkajáltam. Na mi a helyzet? Na léptem, gyíkok! Még dolgoznom kell, jó éjszakát? Jó éjszakát neked is, gyík! Gyíkarc, vigyázz magadra, vigyázz magadra! Jó legyél, jó legyél. Na jó. Hát nem tudom, itt maradnék-e. Ott látjuk a bubeszt. Ja, az új perk miatt. Jó, akkor itt maradhatok, jó. Gyere, majd utána hírelünk. Mustár úgyis halott, kezdjük el megcsinálni a gent. Csodával határos módon még hátra be tudjuk fejezni a dolgokat. Brand new part-tal csinálom? Vagy itt... Ó! Ja nem, azt mondom, hogy ledélyesedett. Milyen sokáig látom a killert amúgy? Az igen, nagyon sokáig látom. Az milyen? Az amúgy tényleg jó aura reading. 10%-ot ad a pókos perk, vagy mennyit? Nem ad 100%-ot, hanem elvesz ugye a gemből. Még őt is kikerültem. Jó. Vajon leszáll róla? Nyomod, Zozó, nyomod. Vadulj meg! Nem tudom. Szerintem annyi, mint egy brand new part, nem vagyok benne biztos. Nem tudom, hogy pontosan mennyi. Bum. Ez az, jó van, big vagy. Viszont most szerintem nem tudlak leszedni. Az a helyzet, Zozó. Tudom, hogy adeptezel. De most lehet, hogy fel kell áldoznod magad. Lufit Friends, ennyi. Nem tudod véletlenül, hogy mi lett a Twinzel, nem lehet használni. Valami Charlotte-tal volt valami gebasz, és ezért kivették, kiszwitchelték. Szerintem igen, gép. Szerintem igen, ezt a kövébe mindjárt ki is próbálom, de szerintem aha. Igen.
akkor még több izé jön le róla. Az baj, hogy őrizni fog, én még végig izé vagyok. Tartom, addig menj ki. Ha meghalt mustár a domnál? Oda menjek ki. Vagy ott van most a killer? Edzés pipa, milyen az új chapter? Nagyon jó. Nagyon jó. Igazából elengedheted, ha gondolod. Ott egy jó gen. Ne, engedd el, rámegyek a hedge-re, nyugodtan engedd el. Enyém lesz a hedge, bízz bennem, hedge king vagyok. Nézőjáték van, aha, nézőizünk. Vagy hogy fogják tönkretenni az adrát? Előre félek? Meglátjuk. Kempel? Tépik boba. Tudtam, hogy nem tudlak leszedni, főleg így, hogy broken vagyok. De mindegy, hogyha most megvan az adeptem, akkor utána már könnyebb lesz. Észrevett szerintetek? Nem. Huge. Huge. Hedge King. Hedge King. Adept. First try-ra. Hui. GG's. Egyből kész van az Adept. Nice. Kösz szépen, Zozó, kösz szépen.